Szép jó reggelt, sziasztok! Ebben a videóban egy olyan eljárást fogok megmutatni, amit nemrég tanultam Marton Lajos barátomtól. Marton Lajos egy húsmester, mindent tud a hús készítéséről, Csabi egyik régi barátja és tagja a Facebook csoportomnak, és Lajos ott szokta megosztani a jobbnál jobb húskészítményeket, egyszerűen így állunk, így leesik. Tőle tanultam meg, hogyan kell húst pácolni, majd szárítva megsütni, úgyhogy mint egy felvágott, gyönyörűen szeretelve lehessen fogyasztani, isteni finom. Aki szeretne Lajosról többet tudni és tőle többet tanulni, az megtalálhatja Lajos munkáit egy másik YouTube csatornán. Lajos egyik mesterszakács barátja, Hargitai Györgynek van egy Az én alapszakácskönyvem című YouTube csatornája, ott lehet látni Lajos munkáit is, mindenkinek ajánlom. Hargitai György ugyan nem ketó szakács, de teljesen mindent tudunk ketósítani, és nagyon sok magyar alaprecept az teljesen beleilleszthető a ketóba tulajdonképpen. Főleg a rengeteg hús és a zsíros ételek, úgyhogy ilyen kis ketó csatorna lehetne abból is. Na, a lényeg az, hogy be fogom linkelni, hogy Lajosnak a konkrét munkáit melyik videóban találhatjátok meg, és én remélem, hogy a munkánk Lajossal még szorosabbra fog fűződni, because Szóval, mert Lajos nagyon sok mindent tud a húsról, amit én nagyon-nagyon szeretnék tőle megtanulni, úgyhogy nézzük, hogyan készítettem Lajos utasításai alapján ezt a húst. Nem tökéletes, én is csak tanulom, de ez van, el kell kezdeni mindenhol. Na, nézzük, hogy kell. Jók legyetek! Új nap, új izgalom! Van kétfajta húsom, 2 darab szép marha húsi, és 2 sertés fehér pecsenye. Ami most fog következni, hogy van itt 50-50% arányban nitrites pácssóm és sima egyszerű himalájai sóm. Egy dolog nagyon fontos, nem lehet jódozott só, tehát az semmiképp. Tehát 50-50% arányban elkeverjük ezt a sót. Azért nem mondok arányokat, mert nem mindig 1 kilónyi húst használok, tehát ezt így összekeverem, és bedörzsölöm, ahogy én jól látom, jó alaposan a húst. Az, hogy ez most éppen hány gram, avval én már nem foglalkozom a mostanában. Tehát itt van egy ilyen vegyes, nem tudom látni a színét, vegyes só, és itt van egyszerűen sima, egyszerű himalájai só jód nélkül. Azt fogom csinálni, hogy az egyik húst a 2-ből a nitrites páccsóval fogom besózni, a másikat a simával, ugyanígy a fehér pecsenyével is, és úgy fogom megnézni, hogy lesz-e különbség az ízében és a színében, amikor már kész van. Úgyhogy most ez fog következni. Félreteszem a 2 különböző húsimat, és alaposan besózzuk. Ugye ez a nitrites, sima, egyszerű sós. Így né. Arra már rájöttem, hogy számít, hogy milyen vastag a hús. Tehát most egy ilyen se nem nagyon vékony, se nem nagyon vastag húst választottam a siker érdekében. Majd meglátjuk. Ugyanígy besózzuk a sertést is. Deszkát letisztítottam, és most besózom a sima egyszerű sóval a másik 2 húsomat is. Természetesen nagyon friss húst vettem, tehát nem a mindjárt lejárt típust, mert ennek még a hűtőben ugye egy 5-6 napot állni kell. És ha ez megvan, előveszünk folpakkot, és egyesével mindegyik darab húsunkat nagyon szorosan 5-6-szor áttekerve alaposan becsavarjuk. Jó ráfeszítve, amennyire csak lehet. Nem így. Szóval jó ráfeszítve, amennyire csak lehet. Kicsit meg is fordítom itt a szélét is.
kínni. Becsomagoltam az összeset jószorosan folpakba. Ezekre rájöttem, hogy ez a nitrites, ez a kettő a sima kősors. Most bemegy a hűtőszekrény egyik polcára, 5 napon keresztül, tehát ma van csütörtök, péntek, szombat, vasárnap, hétfő, kedd, szerdán fogom elővenni, és akkor fogom megsütni őket a sütőben. Minden nap kétszer, reggel és este fordítok rajta. Van, hogy fordítok rajta 180 fokot, van, hogy csak 90-et, tehát lényeg az, hogy az 5 nap alatt jól át kell forgatni, hogy a só szépen átjárja a hús belsejét is. Na, pakolom a hűtőbe, 5 nap múlva találkozunk. Vasárnap délelőtt van, kérem szépen. Elővettem a sertéshúsit a hűtőből, mert Lajos barátommal időközben beszéltem, aki mondta, hogy a sertésnek, főleg, hogyha ilyen vékonyka, nem kell kivárni az 5-6 napot, mert nagyon sors lesz. Úgyhogy most szépen ezt kicsomagolom, és befűszerezzük, és megy a sütőbe. Mondanám, hogy látszik is, hogy ez már most sötétebb, mint a másik. Majd kiderül. Na, van itt kérem szépen az előkészített fűszerezés. Ez 50%-ban füstölt piros paprika, Lajos az akáccal füstölt piros paprikát ajánlja, a másik 50% pedig vegyesen egész bors összedarálva. Tehát tudjátok, van benne a piros, a fekete, a zöld és a fehér bors összedarálva, tehát fele-fele arányban. Én nem mérem, hogy mennyi evőkanál, mert ez nekem mindig megvan, használom, amikor kell, úgyhogy most szépen alaposan bedörzsöljük vele, úgy, mint annak idején a sóval tettük. Na, kész van. Most jön a sütés. Itt van a tisztalácsom, és hogy megjegyezzem végképp, hátra tettem a nitriteset, és előre a nem nitriteset. Szóval én azt gondolom, hogy a Lajos 10-12 órát mond, inkább 12-t egy nagy darab húsra. Én megkockáztatom, hogy ennek a picinek szerintem 8 óra is elég lesz. Tehát én 8 órát fogom most első nekifutásra 70 fokon szárítva sütni, alulfelül légkeveréssel. Úgyhogy most beteszem a sütőbe, és rá se nézek. Durván a 70 fok, durván a légkeverés, és menjem. Elindult. 8 óra múlva jövök. Ott vannak. Elkészült a mű, reggel van. Tulajdonképpen 9 órát szárítottam, aztán hagytam kihűlni a sütőbe. Úgyhogy ez a nitrites sós, ez a sima sós, úgyhogy most egyszerűen csak felvágom középen, megnézzük milyen. Ez a sima sós. Ó, a nitrites. Hát, tényleg szebb színe maradt. Kóstolás. Na nézzük. Na kérem, főkóstoló megérkezik, és véleményt mond. Van-e különbség ízben, hogy valamelyik nitrites sóval készült, valamelyik az a sima sós? Finom. Lenyelhetem azért? Lenyelheted, egye fene. Oké. Na nézzük a másikat. Ez is finom. Nem érzel különbséget? A pirosabb, kicsit talán lágyabb a hús maga. Ha választani kellene, akkor azt választanám, de a másik is finom. Jól van. Na. A piros talán még egy kicsit gusztusosabban is néz ki. Igen, mert nem olyan, igen, ez Azért is választanám szürkés. azt. Igen. Ez Jól talán van. egy picit száradabb, Jó. Jól van. de megesszük. Megesszük. Csabi után én is megkóstoltam. Én megmondom őszintén, ízben nem nagyon érzek különbséget. Annyi, hogy ez egy picikét puhább, és nyilván a nitritnek köszönhetően Lajostól tudjuk megtartotta a színét. Ez is talán döntő érv, de ugyanúgy lehet elkészíteni nitrites só nélkül, úgyhogy mindenkire rábízom, hogy mit szeretne. Ez van, ez így néz ki. Eljött a szerda, kérem.
Itt van a 2 marhahúsunk, nitrites meg a simasós. Ugyanaz a metódus, szépen befűszerezzük ugyanazzal a fűszerrel, mint az előzőt, és megy a sütőbe. Ezt most 10 órára fogom berakni. Nem olyan duci ez, szerintem, elég lesz neki. Jól látható, hogy én szerintem így nyersen is a színe, ennek sötétebb, mint ennek. Na, majd kiderül. Na, készen vagyunk. Megy a sütőbe. Már másnap dél van, rég elkészült, ki is ültek a húsok. Fölvágom őket. Azt hiszem, hogy ez a nitrites. Majd mindjárt kiderül. Hát, júj, de gyönyörű. És ez lesz a nem nitrites. Kicsit kemény, lehet, hogy elég lett volna kevesebb óra is. Hát igen. Egyértelmű a különbség. Nyilván akinek lényegtelen, hogy néz ki, aznak nem kell nitrites sót használni. Én nem félek a nitrites sótól. Sokan mondják, hogy mindenféle károsító hatása van, rákkal hozták összefüggésbe. Aztán elolvasod, hogy mégse, tehát igazából nem tudok rendet tartani. Nekem ez így nagyon tetszik. Ez tényleg olyan szürkés. Na, úgyhogy ez van, elkészült. Én soha többet nem veszek ilyen tarjaszerű felvágottakat a boltba. Nekem ez így tökéletesen megfelel. Remélem nektek is sok sikert hozzá. Jók legyetek! Kész! Őket is megkóstoltam. Ugyanaz a véleményem, tehát a nitrites az egy picit puhább belül, tehát én emellett maradok, ez meg a másik. Úgyhogy annyi a jövőben, hogy az én ízlésemnek azért ez egy kicsit túl sok paprika és túl sok bors, tehát én kevesebb fűszerrel fogom csinálni a jövőben, mindenkinek az ízlése az más, hát így néz ki.